Lassan közlekednek az autók a Bátki úton. A forgalmat útfelújítási munkálatok is lassítják, ugyanis a rossz állapotban lévő belterületi út nem sokára teljesen új burkolatot kap. A munkálatok hét másik salgótarjáni helyszínen is elkezdődtek. Salgótarján megyőjogú városközgyűlése a 2013 évi költségvetés elfogadásakor döntött arról, hogy 8 útfelújítását el fogja végezni ebben az évben. Ez a 8 út a Katalin út, Jakubi út, Blaha Lujza, Bercsényi, Lakatos Péter, Fenyvesalja, Köves és a Bátki József út. Ennek a 8 útnak a felújítására 185 millió forintot fordít az önkormányzat. Ebből maga a kivitelezés 176 millió forintba kerül, 9 millió forintba kerül a műszaki ellenőrzés, valamint a terveknek az elkészítése. Mind a 8 útnak a kivitelezéséhez, megvalósításához a forrásokat az önkormányzat teljes mértékben saját erőből biztosítja, pályázati forrás nem vettünk igénybe, nem tudtunk igénybe venni. A 8 úttal összesen mintegy 3 kilométernyi útszakasz kerül felújításra, a munkálatok a Bátki és a Köves úton már elkezdődtek, a többi útnak a felújítása folyamatosan a közmegegyeztetések eredményének függvényében fog elkezdődni, lesz olyan út, mint például a Bátki is, ami augusztus 31-én már átadásra kerül. A munkálatok ideje alatt a lakosság megértését és türelmét kérik. Mint általában minden közterületi munka némi nemű zajjal, kis akadályoztatással jár, emiatt kérnek a lakosság türelmét a munkálatok idejére, hiszen az ő érdekükben, az ő számukra készülnek ezek az útfelújítások. A tervek szerint a városlakók október végére az összes felújított utat használatba vehetik.